3,5 évtized alatt, ha mérleget készítünk, vitathatatlan, függetlenül attól, hogy az ember érzelmileg, tudatilag milyen politikai porondon tévelyeg, önmagunkhoz képest előreléptünk. És ez egy jelentős előrelépés. Például az európai átlaghoz való közeledésben is 2004. évi csatlakozásunknál az európai átlag 62-63%-án álltunk, és 2023-as, ez a legfrissebb adat, ami kijött az Eurostat oldalán, 75,4%-án állunk az európai átlagnak az egyfőre jutó GDP tekintetében. Tehát 2004-től napjainkig, ez 20 év nagyjából, több mint 11-12%-ot zárkóztunk fel. Ha ahhoz a célhoz viszonyítjuk magunkat, hogy érjük utol, most nem Ausztriát, hanem az európai átlagot, és hogyha évente 0,8%-kal haladunk előre, hát akkor 2030-ra nem valószínű, hogy teljesítjük ezt a célt. Ez az ütem nem elégséges a felzárkózáshoz. Márpedig a társadalmi várakozás az az lenne, hogy minél előbb közeledjünk az európai átlagértékekhez. Egy másik ellentétet is szeretnék mondani, szemben azzal, hogy önmagunkhoz képest előreléptünk, a versenytársainkhoz képest viszont lemaradásban vagyunk. A velünk azonos történelmi utat bejárt országokra gondolok. Itt nem csak a balti országokat említeném, hanem Lengyelországot leginkább, amelyek a legpéldamutatóbban és a leggyorsabb ütemben zárkózik föl az Európai Unióhoz, és már évek óta előttünk van, és fenntartható módon folyik ez a gazdálkodás. Magyar viszonyok között ezt kevésbé merném állítani. De hát sokat emlegetik Romániát az utóbbi időben, és nyugodtan mondhattuk, hogy Románia felzárkózása is nagyon látványos és figyelmet érdemlő. Hát a mostani politikai események egy kicsit kérdőjelessé teszik ezt, hogy mennyire tud stabilizálódni, de nagyon tanulságos az a gazdaságfejlesztési program, amit Románia végrehajtott, és tessenek megnézni Romániának a nyugati régióit és Magyarországnak a keleti régióit összevetve egymással, hogy ég és föld a különbség, miközben korábban fordított volt a helyzet. A összefoglalója ennek a gondolatmenet az lehet, hogy a 3,5 évtized, vagy a rendszerváltás mérlege nem egy sikertörténet. Nem egy sikertörténet, és nagymamám kedvenc mondása volt, hogy más kárán tanul az okos, de mennyi élménytől fosztja meg magát. Hát mi élményeket is gyűjtöttünk ez idő alatt, és ezekből az élményekből tényleg okulni kellene. Okulni kellene abból is, hogy melyek voltak a rendszerváltásnak a sokat emlegetett elvárásai, hogy az állam vonuljon ki a mindennapunkból, vonuljon háttérbe, kevésbé legyen látható, az állam működése legyen átlátható, legyen demokratikus a döntéshozatal. Szegvári Péter gyakran emlegeti a szubszidiaritást, vagyis a döntések ott szülessenek, ahol annak a megoldására leginkább adottak a feltételek, és sorolhatnák egy sor dolgot, ami ebből a mögöttünk hagyott időszakból említésre érdemes. Kevés teljesült a rendszerváltó reményekből, és sajnos azt kell mondanom, hogy visszajutottunk oda, és azok a követelések ma is érvényesek, amelyek a rendszerváltást megelőző időszakban, hát az akkori ellenzék neves emberei szájából elhangoztak.
Tehát ma is elő kellene venni ezeket a követelményeket, és merni kellene a nyílt felszínre hozatalát. Az átláthatóság hiányát szeretném példaként hozni, hogy egy lopakodó jogalkotás alakult ki, ad hoc döntések sorozata. Hát van némi bája annak, hogy a 2025-ös költségvetést most tárgyalja a parlament, talán 20-án lesz a döntés, és a benyújtott törvényjavaslatra a legnagyobb számú módosító javaslat a kormánypártok részéről érkezett. Tehát ez azt jelzi, hogy ez a jogi előkészítő munka hát nem volt éppen egy példaszerű. Mint ahogy az sem, hogy nem demokratikusan készült. Sokak számára meglepetés volt az anyag, és még az érdekegyeztető tárgyalásnak is vannak olyan tanulságai, amelyek azt jelzik, hogy hát elmaradt az érdekek összecsiszolása. Nagyon nagy gond a centralizáció. Óriási ütemű a központosítás, és itt nem csak a döntési jogosítványoknak a központosítására kell gondolni, hanem az erőforrásoknak a koncentrációjára is. Az állam nagyon erőteljessé vált, és hogyha végignézem az állami működést, akkor az állam olyan területeken lett nagyon erős, ahol nem kellene látszódnia. És olyan területeken lett gyenge, ahol az államnak határozott szerepet kellene vállalni. Gondoljunk az oktatásra, egészségügyre, szociális ellátásra, tehát olyan területekre, amelyek a társadalom egészében nyomokat hagynak, mert megoldatlan. Az állami szerepvállalás értelmezése is zsákutcába került, és ez érezhető az állami kiadások különböző funkciók szerinti megoszlásában. Nagyon magas a centralizált jövedelmekből, az állami kiadásokat vizsgálva, nagyon magas az állam működési költsége. Itt a törvényhozásától kezdve az állami intézmények működtetéséig minden, és nem értem, hogy az állam miért akar még további intézményeket államosítani, amikor a meglévőknek is a finanszírozása komoly gondot jelent. Hát csak példaképpen említem a szakrendelő intézeteket, amelyek önkormányzati felügyelet és finanszírozással működnek. Most ennek a központosítására is sor kerülhet, márpedig az önkormányzatok ennek igazi gazdái voltak, és az állampolgárok ellátása szempontjából is fontos lenne, hogy ez az ellátó funkció emberközeli tudjon maradni, és ne pedig központi irányítással működjék. Az állam túlzott szerepet tölt be a gazdaságban, a gazdaság támogatásában. A GDP 10%-a az, amit gazdasági támogatásra fordít a költségvetésből, 10% megy gazdasági támogatásra. Egészségügyre 5%, oktatásra 4%. És ez a gazdasági támogatás nem hatékony. Egy az egyben meg kell mondani, vagy meg kell fogalmazni, hogy ez az állami támogatás a gazdaság területén nem hoz többletteljesítményt. És én még attól is tartok, hogy ez a 10% valójában nem 10%, mert a 10% az, ami közvetlenül megy támogatásként befektetőkhöz, külföldiek ide hozatalához. Ezen túl viszont az infrastrukturális feltételek megteremtésében nagyon komoly szerepet vállalt és vállal a mai napig az állam, amelyek nem a gazdaság keretében kerülnek elszámolásra, hanem egyéb jogcímeken kerülnek leosztásra. Nagyon
Gyenge viszont az állam, mint említettem, az egészségügyben, az oktatásban, a szociális ellátásban, de hozzátennék még egyet, a környezetvédelem. A környezetvédelem hát látott szebb napokat a rendszerváltás követő időszakban, aztán ma valahogy a futottak még kategóriába került, miközben a globális egészét érintő klímaváltozás időszakát érjük. Olyan mértékű átalakulás zajlik, amiben sokkal komolyabb feladatokat kellene ellátni a környezetvédelemnek, nem csak a megelőzés, hanem a környezetvédelmet segítő programoknak a menedzselésében. Laki Laci tanulmányának a címe az, hogy utat tévesztettünk. És fölvet egy nagyon fontos kérdést, hogy az úttévesztés és mindaz, ami ennek a következménye, ez kinek a felelőssége? Ez a kérdés nem gyakran merül fel, és ennél ritkább az, amikor választ is próbálunk keresni erre a felelősségre, márpedig előbb-utóbb ezt is nevesíteni kell. Itt csak példálozgatni tudok, például a politikai elit szerepe, felelőssége az úttévesztésben, bár magát az elit szót félve használom, szóval a döntéshozókról beszélek inkább, politikai szereplőkről, vitathatatlan a felelősségük. Vitathatatlan a felelősség azért, mert döntési helyzetbe kerülve elfelejtkeztek azokról a pozitív törekvésekről, amit rendszerváltóként annak idején megfogalmaztak. Történelmi bűnöknek tekintem a klientúra építését, a politikai, a gazdasági hierarchia kialakítását és működtetését, mind a mai napig szólóan. Egy kedves barátom a 70-es években írt egy könyvet, Márkos Istvánról van szó, Kifelé a feudalizmusból. Azt hiszem, most írhatna egy könyvet, Vissza a feudalizmusból. Vissza a feudalizmusba. A rendszerváltás tévútra kerülésében meggyőződésem, hogy vitathatatlan felelőssége van a gazdasági hierarchia csúcsára jutottaknak, akik nem akarnak mindenáron elsők lenni szavakban, de másodikak semmiképpen. És ez érvényesül a közbeszerzési rendszer működésében, a működés gyakorlati tapasztalataiban. Ezek nagyon komoly kérdések, amire időt kellene fordítani, mint ahogy arra is, hogy a polgárosodás miért maradt el Magyarországon. Laci a tanulmányában ezt nagyon mélyrehatóan elemzi, de ez talán további vizsgálódásokra is teret ad, és meggyőződésem, hogy néhány éven belül doktori disszertációk tömege fog készülni, legalábbis a szociológusok, politológusok körében, mert a polgáriasodás azért hiányzik, mert hiányzik a középosztály is. Statisztikailag létezik középosztály, de gyakorlatilag nem. Gyakorlatilag nem, és ilyen ok miatt marad el a szolidaritás, a egymásra figyelés, egy olyan társadalmi életnek a kialakulása, amelyikre leginkább a normális jelző lenne alkalmazható. Közgazdász lévén nem ijesztésül mondom, de szeretnék néhány számadatot is mondani a beállási szintünknek a minősítéséhez. Az egyik az, hogy az egyfőre jutó GDP teljesítményben 75,4%-on állunk 2023-as év adatai alapján. 75,4%-on. És említettem, hogy ez 0,8%-os növekedés évente. A másik oldalat, ha nézzük,
az üzleti vállalkozásokat, tehát a piaci szereplők vállalkozásaiban a termelékenységi mutatót, egy főre vetítve ez az európai átlag arányában 45,8%-ot tesz ki. Tehát GDP arányosan jól állunk az európai rangsorban, de hogyha az üzleti vállalkozásoknak a termelékenységét nézem, vagy ha a bruttó hozzáadott érték termelő képességét nézem, akkor viszont rendkívül gyenge a pozíciónk. Ennek majd még később szeretnék szerepet adni, ennek a szembeállításnak, mert muszáj megnézni azt is, hogy miként állunk a jövedelmek elosztásában. Milyen a háztartásoknak, vagy az egyfőre jutó átlagértékeknek az alakulása a jövedelmekben. 2008. évben a munkavállaló jövedelmek a GDP 45%-át tették ki, és a munkáltatók vagy a vállalkozók működési eredménye a GDP 41%-át tette ki. Tehát a munkajövedelmek nagyobb arányt képviseltek a GDP-n belül, mint a tőkejövedelmek. Ez egy nagyon fontos problémakör, különösen azt is nézzük, hogy 2023-ra megfordult az arány. A munkajövedelmek kisebb mértékben részesednek a GDP-ből, mint a tőkejövedelmek. És ez kiemelten Magyarországra igaz az Európai Unióban, mert az Európai Unió összességét nézve ezek a durva arányok nem mutathatók ki. Tehát azt akarom hangsúlyozni, hogy a mögöttünk hagyott időszakban a munkajövedelmek részesedése a megtermelt új értékből csökken, a tőkejövedelmek részesedése viszont emelkedő. És ez nem pusztán jövedelemelosztási kérdés, és nem csak a jelenre szóló figyelmeztető jel, hanem arra kell gondolni, hogy nagyon jelentős tőkeberuházások valósulnak meg a világ egészében, Európában is, remélhetőleg és Magyarországon is. Ez még erőteljesebbé teheti a tőkejövedelmeknek a részesedését szemben a munkavállalói jövedelmekkel. Márpedig a munkavállalói jövedelmek azért nagyon lényegesek, mert abból élünk, abból tudunk fogyasztani. És akkor itt szeretnék áttérni egy másik témakörre, hogy hogyan állunk a egyfőre jutó fogyasztásban. Hát sajtóban már sokszor idézték, hogy a egyfőre jutó tényleges fogyasztás értéke alapján az európai rangsor 26. helyen állunk, mögöttünk Bulgária van. Tehát egyfőre jutó tényleges egyéni fogyasztásban már csak Bulgária van mögöttünk. Már csak Bulgária, tehát Románia is elénk került ebben az egyfőre jutó fogyasztási értékben, és gazdasági miniszterünk, vagy leendő gazdasági és pénzügyi miniszterünk szerint a magyar gazdaság növekedése azért lassult le, mert a lakosság nem fogyaszt, hanem megtakarít. Vagy ha nem takarít meg, akkor külföldön fogyaszt. Én egy kis vitát szeretnék provokálni ezen a területen, mert ha megnézzük a háztartásoknak a megtakarítási rátáját, az Európai Unió rangsorában 25.-26. helyen állunk. Tehát nem sántít a megtakarításnak a érvényessége. A külföldön történő fogyasztásban is a határmenti területek jöhetnek szóba, illetve a magas jövedelműeknek a fogyasztása jelenhet meg úgy, mint külföldön elfogyasztott jövedelem, és nem az átlag embereknél. Az átlag embereknél a fogyasztás a jövedelmeknek a függvénye. És itt van egy nagyon érdekes ellentmondás, hogy a rendelkezésre álló jövedelmekben
kedvezőtlen pozíciónk van az európai rangsorban, tehát a rendelkezésre álló jövedelemben, amit elkölthetünk, kedvezőtlen a pozíció az Európai Unióban. Viszont a fogyasztásban a rendelkezésre álló jövedelemből a élmezőnybe tartozó a fogyasztásra költött hányad. Tudom, hogy eléggé érezhető az ellentmondás. Összességében alacsony a magyar fogyasztás, és gyenge, de a rendelkezésre álló jövedelemhez viszonyítva ez a magyar fogyasztás mégis több mint 70%-át adja a rendelkezésre álló jövedelmek felhasználásának. Tehát nincs mi máshova tenni. Nincs megtakarítási lehetőség, vagy nincs külföldi vásárlási lehetőség, legalábbis az állampolgárok 3/4-énél. Ez egy óriási probléma, és arra hívja fel figyelmet, hogy belföldön fogyasztást növelni akkor lehet, hogyha a jövedelmek is tudnak emelkedni. A jövedelmek emelkedéséhez viszont a hozzáadott értéktermelésnek is növekedni kellene, ebben pedig nem vagyunk jó helyen. Tehát a saját tudáson alapuló hozzáadott értéktermelésünk, ez gyenge színvonalú, és hát ahogy meg szokták jeleníteni, összeterelő munkából nem lehet komoly hozzáadott értéket előállítani. Márpedig a magyar iparszerkezet változása ezt jelzi, hozott anyagból, most már hozott dokumentációból, és még inkább már hozott munkaerőből történik a Magyarországon végzett munkavégzés, ami sajnos egy komoly figyelmeztető jel a következő időszakra. Szeretném még fokozni a problémát azzal, hogy nem elég, hogy alacsony a rendelkezésre álló jövedelem, és ebből nagyon magas a fogyasztásra költött hányad. A fogyasztásra költött hányadon belül nagyon magas a fogyasztás adóterhelése. 19% a fogyasztásban az adótartalom. Tehát a fogyasztásban, amit fogyasztási célra használunk fel, 19% a közterviselés. Ez részben következik az áfából, részben következik a kiskereskedelmi adóból, részben következik azokból a külön adókból, amelyeket majd ki fogunk vezetni, de hát ma már műemléki védettséget élvez, és benn marad a költségvetésbe. Nem hiszem, hogy ennek a csökkentésére december 20-áig sor kerülne. Szóval ez nagyon magas adóteret jelent a fogyasztásban, és nem elég, hogy a jövedelmeknél, a jövedelmek adóztatásánál magas az úgynevezett adóék, európai szinten kimagasló a magyar adóék, mellette ez az adótartalom jelenik meg a másik oldalon, ami egy láthatatlan adó az állampolgárok számára, mert az, hogy mennyit fizet SZIA-ra, mennyit fizet TB-re, ezt azonnal lehet látni. De hogy a fogyasztáson belül mekkora az adótartalom, nem hiszem, hogy meg tudnák mondani, hogy ez 19% körüli nagyságrendet képvisel. Ez Európában az első helyezést jelenti nekünk. De erre nem kéne büszkének lenni. Én épp ezért azt javaslom minden fórumon, ahol tudom, hogy vissza kell lépni a fogyasztás adóztatásában, a 27%-ról minimum 25%-os szintre vissza kéne lépni. A pénzügyi technikusok erről azt mondják, hogy ez komoly költségvetési bevételkiesés. Valóban. 1% pont 400 milliárd bevételkiesést jelent, 2% az 800 milliárd forint bevételkiesést jelentene. De ha azt nézem, hogy ez a 800 milliárd forint ott marad a fogyasztóknál, és megjelenhet a fizetőképes keresletben, és hogyha az átlagos áfatartalom 19-20%, akkor az 4000 milliárd fizetőképes keresletet jelent
a hazai vállalkozások számára. Azoknak a vállalkozásoknak jelentene segítséget, akik nem tudnak exportálni, és az eladási lehetőségeik csak a hazai fizetőképes kereslettől függnek. Persze, tudom, ezt a kieső 800 milliárdot pótolni kellene. Erre a másik javaslat a közterviselési rendszerben. Az SZIA egykulcsos rendszerének a mielőbbi megszüntetése és progresszívvá változtatása. Elvégeztem ennek modellezését, most már a 2023-as SZIA számok ismeretében is, és egy 3-4 kulcsos SZIA bevezetésével, ami évi 6 millió forintig nem jelentene változást, csak az alacsony keresetűek javára egy visszahagyott jövedelmet, 6 millió fölött lépne be a 15 milliónál magasabb adókulcs, és a tőkejövedelmeket nem a SZIA szabályok szerint kellene adóztatni, hanem egy átlag feletti adókulccsal. Nagyon meredek egyébként a tőkejövedelmeknek a felfutása a SZIA belül, tehát van rá fedezet, és társadalmilag is igazságosabb lenne. 1000-1200 milliárd lenne behozható a SZIA progresszív jellegű alakításában. Ez egy nagyon fontos szembeállítás, és még hozzáteszem Szegvári Péterre gondolva, hogy az önkormányzati rendszer finanszírozása szempontjából az iparüzési adó fenntarthatósága egyre inkább kérdőjelessé válik. Vissza kellene térni ahhoz a rendszerhez, hogy az önkormányzatok a személyi jövedelemadóból részesedjenek. Ma már az elektronikai feltétel, tehát a digitális technika is rendelkezésre áll ahhoz, hogy adóévet követően azonnal visszahozható legyen ez a jövedelem, és ráadásul a munkáltatók adják a bevallásokat, most már a többségét ők készítik el, vagy a kifizetőhelyek, és így utca-házszám szerint visszahozható lenne a személyi jövedelemadó, és az önkormányzatok is jobban éreznék a bevételeknek az alakulását, felhasználhatóságát, és nem lenne szabad beavatkozni egyedi eszközökkel ezeknek a forrásoknak a elosztásába, már az állam részéről. Ezt meg kéne hagyni kifejezetten önkormányzati bevételnek. Ez pótolná az iparüzési adót, tehermentesíteni az államot attól, hogy egyedi döntésekkel kelljen újra elosztani a szolidaritási adó címén elvont pénzeket. Mert ez a kisebb települések számára is jelentene bevételt, vélelmezve, hogy munkalehetőség, jövedelemszerzési lehetőség is megteremtődik számukra. A probléma alapvetően az alacsony jövedelemmel rendelkezők életminőségének a romlásában van. Ehhez viszont definiálni kellene, hogy kiket tekintünk ebbe a kategóriába sorolandónak. Jelenleg a SZIA alapján a felső, tehát a legfelső tized, a decilis kedvezményezettjei a legkevesebbet fizetik SZIA-ban, a 15%-os SZIA-nak köszönhetően. De ugyanígy a tőkejövedelmek után is csak 15%-os adót viselnek. Az alacsony jövedelműek viszont az alacsony jövedelemből is 15%-os SZIA-t fizetnek, és az alacsony jövedelműeknek a fogyasztási szerkezete olyan, ami a mindennapi megélhetéshez szükséges. Valakit érdekel, itt diákon meg tudom mutatni ezt a fogyasztási szerkezetet. Élelmiszerre költenek, lakhatási költségekre költenek, és közlekedésre, munkába járásra költenek. Ez a legnagyobb tétel.
és ennek egy nagyon meredek emelkedése figyelhető meg az alacsony jövedelműeknél. Mivel ők fogyasztanak, és ebben a áfa is benne van, ebből az alacsony jövedelemből a fogyasztási adónak a többségét is ők fizetik. Nem a legfelső decilis tulajdonosai, hanem az alacsonyabb jövedelemmel rendelkezők. A középkategóriába a 6., 7., 8., 9. tartozik statisztikailag. Érdekes módon a 9. decilisbe tartozók nem sokkal különböznek a 8., illetve 7. decilis jövedelmeitől. Viszont az első 5 decilisbe tartozó egyértelműen és halmozottan hátrányos helyzetben van a jövedelmek eloszlása, illetve a jövedelmek felhasználása tekintetében. Személyi jövedelemadó, fogyasztási adó és infláció, ez a szegények adójaként sajnos nagyon keményen érinti őket, és ennek az egésznek a következménye a társadalmi egyenlőtlenségeknek a súlyosbodása. Társadalmi egyenlőtlenségek, amelyek részben a jövedelmek nagyságától függően már érezhetők voltak, próbáltam utalni rá, másrészt pedig regionális jelleggel is óriásiak a különbségek. Az Európai Unióban 242 régió van, én régióról beszélek most, és a 242 régióból a legutolsó 20 régióban 4 magyar régió van, és ezekben a régiókban 20 és 25% közötti a szegénységben és társadalmi kirekesztettségben élő száma. Ez szegénységben és társadalmi kirekesztettségben élőknek az aránya. És a 3., 4., 5. decilisnek jelentős része pedig ezen a határon mozog. Tehát könnyen átcsúszhat, vagy lejjebb csúszhat, mert sajnos a trendek most az utóbbi években ezt mutatják, még 2010 után a szegénységben és társadalmi kirekesztettségben élők aránya folyamatosan csökkent, lementünk 18%-ig, ma az országos átlag 20,4%, tehát egy emelkedő trend van, és hát ahogy a 2024-es trendeket nézem, meg a 2025-es költségvetést ismerem, ez sajnos erősödni fog a következő évben. Nagyon vázlatosan ezekre szerettem volna felhívni a figyelmet, hogy milyen egyenlőtlenségek alakultak ki, és a végén azzal szeretném zárni, itt vitaindítóként gondolataimat, hogy jövőnk azon múlik, hogy mennyire vagyunk képesek az ország hozzáadott érték termelő képességét javítani. Ez nem azonnali hatású lesz, de legalább a döntésig el kellene jutni, hogy milyen módszerekkel és milyen orientációval kívánjuk ezt megtenni. Ez a döntés még nem született meg, még az előkészítés stádiumában sem vagyunk. Arról ugyan hallottunk, hogy 2050-re milyen jó lesz, vagy 2030-ra milyen jó lesz, de hogy holnap mi lesz, arra most még kevés a válasz. Márpedig ezt kell keresnünk. Köszönöm szépen.